Sziasztok, én Szabolcs Péter vagyok, üdv a csatornámon! A mai videóban ismét egy kávét fogok elkészíteni itt fenn a hegyen. A mai választásom a Cibo Espresso barista kávéra esett. Kíváncsi vagyok, hogy mit tud. Amit ígérnek, az a kiegyensúlyozott, erős fekete kávé. Na de összerakom a hobokályhát, megtöltöm a kávéfőzőt, aztán talán közben még ott a nap is fel fog jönni. Ez elég könnyen begyulladt. Kicsit közelebb megyek. És szépen jön fel a napocska. De felteszem a kávét, aztán majd lesz egy kis beszámoló róla, hogy milyen. Hát egy kis krema van, nem valami sok. Megkóstolom milyen. Feketének fekete, erősnek erős. Szerintem az íze sem rossz, elég kellemes. Én ajánlom mindenkinek. Igaz, árban dupla annyiba kerül, mint a sima sárga Cibo. Na de jó reggelt, egészségetekre. Nézzük meg a napfelkeltét, aztán irány tovább. Ugye itt a karácsony, rengeteg dolgom van még. Szerencsére mindenkinek megvettem a luxus ajándékokat, úgyhogy már nem kell megvenni semmit. Nem, csak viccelek. Mindenkinek kis apróságot vettem. Meg inkább vettem most a cicáknak pluszba kaját, és magamnak nem vettem semmit.
Ja, és majdnem el is felejtettem. Volt még a vietnámi és az indiai kávé. Hát azok elég rossz minőségű kávék, vagy nem is a minősége, hanem ízre elég érdekesek, úgyhogy azokat én nem ajánlom senkinek. Mert nem a legolcsóbbak, nem is drágák, de szerintem felesleges. A guatemalai az viszont nagyon finom, meg még a Braziliato. Szóval ez a Chibo Barista Espresso kávé, ez elég jó így ízre. Ezt tényleg szerintem nyugodtan vegyétek meg. Annyi, hogy én ugye otthon darálom, mert szemes kávét veszek, és darálás után elég büdös. Viszont ízre meg nagyon finom. Úgyhogy mindenképpen kóstoljátok meg. Na de ez a videó most ennyi volt. Nem tudom, mikor lesz a következő, ahogy lesz idő, de valószínű, hogy lesz még az ünnepek előtt, meg után is. Lehet, hogy karácsonykor is feljövök egy kávéra, vagy itt kezdem az új évet, még nem tudom, majd kiderül, hogy alakul. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor mindenképp iratkozzatok fel. Na, sziasztok! Szóval ez a Chibo, nem jut eszembe, nem hiszem el. A választásom most a Chibo Espresso. A mai választásom a Chibo Barista Espresso.